Sultad, hogi suletesi evedut also samjegie felfedet egititkot, ameligio keresen megval tostatadja elet felfogasat, igi van a buddhista filosofia serint es as sam olian meglepo igats sagot reit magaban, ameliet kevesen tudnak, ma olias mit fogs felfedesni, amit sohanemis gondoltal erol alatsolag hetkos napi samrul, ameli valojaban mysticus erot reit. Kepselt hogi esas egiserusham hatasal lehet asserent sedre, a spiritualis ösven jedre es meg assemelies sikereidre es. Es orulten hangzik, ke sylfela sokolasra, mertamit most elarulunk, lehet, hogi pontosanast kelet halanod. Es nem sakegi ujabel melet, es egi meli segesiga sag, ameli töbev zazados buddhista bölcsesegen ivel át, hate azok közé tartozol, akikast hisztik, hogi sem történik veletlenül, akkor egyetlen másodpercet hagihatsz, ki ebből a videóból, mert sok kérdésre itt rejtozett a válasz. A legjobbrez, mindjárt megtudja, mielőtt belevágnál ebbe a szemetnyitó utazásba, lájkold ezt a videót, és iratkozz fel a csatornára, hogi ne maradj le egyetlen olyan tartalomról sem, amely megváltoztathatja az életedet. Ezen kívül kommentálja alább a Joletet es bölcsességet vonzók mantrával, hogi erosítse a pozitív energiákat az életében. A buddhista filozófia tele van szimbolizmussal, és a számok alapvető szerepet játszanak benne. A buddhisták számára a számok nem egészszerű matematikai szimbólumok, spirituális energia hordozóinak számítanak, mindegyiknek megvan a maga jelentése és hatása. A buddhista szerzetesek oszidok, ota úgi gondolják, hogi bizonyos számok a létezés különböző aspektusaihoz nyithatnak portálokat. Összekapcsolva a fizikai világot a szellemivel, ez a perspektíva a számok egészszerű fogalmát valami sokkal mélyebbre, ez összetettebbre változtatja, ameli kulcs az élet ez az univerzum lényegének megértéséhez. Ebben a nézetben minden számnak van egész sajátos rezgése, ameli befolyásolhatja a személyiséget, a sorsot, és meg az ember előtt álló kihívásokat is. Különösen a születési evedútól samjegie olyan energetikai jegi, ameli egész életedben elkísér. Ezeket a számokat tanulmányozva megfejthetok olyan minták és viselkedések, amelyek egyébként észrevetlenek maradtak volna, de ezzel a tudással egyértelművé és leleplezővé válnak. Ez a megközelítés lehetővé teszi az egyének számára, hogi jobban megértsék személyes utazásaikat és bizonyos tapasztalatok okát. Az évszázadok során a buddhizmus hangsúlyozta annak fontosságát, hogi harmóniában éljünk, a minket körülvevő energiákkal, és ennek a harmóniának egy része abból fakad, hogi megértjük, hogyan befolyásolják a számok életünket. A születési év utolsó számjegyének ismeretében azonosíthatja az utadon lévő eroket, és azt, hogyan használhatja oket ellenére. Ez nem azt jelenti, hogy teljes mértékben ezek a számok irányítanak bennünket, hanem azt, hogy ezek megértésével tudatosabb, belső lényegünkhöz igazodó döntéseket hozhatunk. A számok fontosságának megértése a buddhista filozófiában nem csak spirituális kíváncsiság, hanem gyakorlati eszköz önmaga jobb megismeréséhez. Ahogy elmélyülünk ebben a koncepcióban, rájövünk, hogy a számok szorosan kapcsolódnak mindennapi tapasztalatainkhoz. Egyedülálló perspektívát adnak nekünk arról, hogyan lépünk kapcsolatba a minket körülvevő világgal. Ez segítenek jobban megérteni az életünkben felmerülő kihívásokat és lehetőségeket. Ez az ősi bölcsesség, ha megfelelően alkalmazzák, a személyes növekedés és átalakulás erőteljes forrása lehet. A nulla szám a buddhista filozófiában az ürességet és a végtelen potenciált jelenti. Úgy tekintenek rá, mint a kezdet és a vég szimbólumára, egy ciklusra, amely befejezi önmagát. A nullával végződő évben születettek általában mélyen kötődnek a megújulás és az átalakulás gondolatához.
Gyakran szembesülnek eletük fontos átmeneti pillanataival, amikor a reginek át kell adnia helyét az újnak. Ez az urrel való kapcsolategiben egyedülálló képességet is jelez, hogy besztisztaságot találjon a káosz közepette. Az elszos számú magabiztosság és magabiztosság energiáját hordozza magában, segít leküzdeni. Az akadályokat és nági bravúrokat hajt végre. Ezeknek az egyéneknek világos elképzelésük van a céljaikról, ez nem haboznak nehéz döntéseket hozni a siker érdekében. Ez az egyéni ségre való törekvés azonban kihívásokat jelenthet a személyes kapcsolatokban és a csoport dinamikában. Az elszószámú emberhez kötődő embereknek meg kell találniuk az egyensúlyt belső erejük és az együttműködés igénye között. Megtanulni értékelni mások hozzájárulását és a csapatmunkát kulcsfontosságú lehet, a teljes siker eléréséhez és a harmóniában való élethez. A kettes szám, a kettőség, és a harmónia szimbóluma. A buddhista felfogás szerint az ellentétes erők, például a yin és a yang közötti egyensúlyt képviseli. A kettővel végződő években születettek erosen hajlanak arra, hogy békét és harmóniát keressenek életükben. Természetüknél fogva érzékenyek mások szükségleteire, és nági értéket tulajdonítanak az emberi kapcsolatoknak. A kettőszel kapcsolatban álló emberek általában közvetítők és béketeremtők, mindig keresik a megoldást, a konfliktusok megoldására és az együttműködés légkörének kialakítására. Különleges tehetségük van a helyzet mindkét oldalának meglátásában, ami lehetővé teszi számukra, hogy igazságos és kiegyensúlyozott döntéseket hozzanak. Ez a harmónia teremtő képesség a személyes és szakmai környezetükre is kiterjedt. Ez a szüntelen békekeresés azonban arra késztetheti őket, hogy elkerüljék a szükséges konfrontációkat, vágni nyomják saját szükségleteiket az egyensúly fenntartása érdekében. Meg kell tanulniuk érvényesíteni vágyaikat, ez véleményüket anélkül, hogy felnének attól, hogy kényelmetlenséget okoznak. Az adás és a fogadás közötti egyensúly megtalálása elengedhetetlen számukra, hogy harmóniában élhessenek önmagukkal és másokkal. A három szám a buddhista filozófiában a kreativitáshoz és a kifejezés módhoz kapcsolódik. A hármaságot képviseli. A test az elme és a lélek egyesülését. A harmadik szám alatt születettek gyakran kreatív és lendületes energiával rendelkeznek, vonzódnak a művészetekhez és a kommunikációhoz, és örömüket lélekben, hogy ötleteiket és érzelmeiket innovatív módon fejezzék ki. Ezek az egyének általában nyitottak és társaságkedvelőek. Természetes képességük van arra, hogy kapcsolatba lépjenek másokkal. A hármas szám az öröm és az optimizmus energiáját hozza, amely regáliósa körülöttük lévőkre. Az egészszerű helyzeteket értelmez és inspiráló élményekké alakítják. Ez a kreatív energia azonban néha szétszóródáshoz, ez a koncentráció hiányához vezethet. Meg kell tanulniuk kreativitásukat produktívan terelni, és be kell fejezniük, amit elkezdtek. A meditáció és a tudatosság segíthet abban, hogy egyensúlyban tartsák a vélemény nyilvánítás szabadságát és a fegyelmet, hogy elérjék céljaikat. A négyes szám a természet négy elemet, a földet, a vizet, a tüzet és a levegőt, valamint a négy sarkalatos pontot jelképezi, amelyek a világegyetem szerkezetet és rendjét szimbolizálják. A négyes számmal végződő években születettek gyakorlatiasak, szervezettek és szilárd alapot építenek, akár anyagilag, akár érzelmileg, akár lelkileg. Ezek az emberek általában eros, munkabírással és felelősségérzettel rendelkeznek, ami arra készíti őket, hogy kitartással és fegyelmezetten érjék el céljaikat. Megbízhatónak és elkötelezettnek tekintik őket, akik minden tevékenységük során nagyra értékelik a biztonságot és a fenntarthatóságot.
A stabilitas keresese azonban merevevagi vonakodovate hetioket avaltozástól, megkeltanulniuk egien suliba hozni a biztonság iránti, igényüket az új körülményekhez való alkalmazkodás rugalmasságával. Ha elfogadják, hogi a változás is az élet része, megtalálhatják a stabilitás egi olyan formáját, amely egészére szilárd és dinamikus. Az ötös szám a szabadság és a kaland szimbóluma. A buddhista filozófiában a mozgást. A változást és az új tapasztalatok keresését képviseli. Az ötös szám alatt születettek általában kíváncsi és nyugtalan természetűek. Folyamatosan keresik a növekedést és a felfedezést. Nagy szükségük van a függetlenségre és a saját feltételek szerint akarnak élni. Ezeket az egyéneket gyakran szabad szellemeknek tekintik, ellenkes lelkes energiával. Dinamikus környezetben boldogulnak, és élvezik az alkalmazkodást és kreativitást igénylő kihívásokat. A hatos szám a szeretethez, az együttérzéshez és a mások szolgálatához kapcsolódik. Mélységes vágyhajtja, hogy segítsen és támogassa a körülötte lévőket. Ezek az egyének általában gondoskodó és empatikus természettel rendelkeznek, képesek békés és szeretettel teli környezetet teremteni, bárhova is mennek. A hatos szám tápláló és védelmező energiát hoz, így az érzelmi támogatás pillérévé teszik társadalmi köreikben. Egyedülálló képességük van arra, hogy egyensúlyt teremtsenek mások és saját szükségleteik között, elősegítve ezzel az általános jólétet. Ez a másokkal való törődésre való hajlam azonban néha arra késztetheti őket, hogy feláldozzák magukat, vagy elhanyagolják saját szükségleteiket. A hatos számhoz kötődő embereknek meg kell tanulniuk egyensúlyba hozni a másokra fordított figyelmet és az önmagukra fordított törődést biztosítva, hogy ők is megkapják a szükséges támogatást és táplálékot. Ezt az egyensúlyt fenntartva továbbra, tartósan és egészségesen kínálhatják fel szerelmüket. A hetes szám a spiritualitás és az önvizsgálat szimbóluma. A buddhista filozófiában a belső tudásra való törekvést és a világ mélyebb megértésének fejlesztését képviseli. A hetre végződő években születettek általában introspektívak, filozófiáják, és érdeklődnek a spirituális vagy metafizikai dolgok iránt. Az a vági hajtja őket, hogy megfejtsék az élet titkait, és értelmet találjanak élményeikben. Ezeket az egyéneket gyakran bölcsnek és elmélkedőnek tekintik, akiknek természetes képességük van a látszat mögé látni. A hetes szám a mélyiség és a bölcsesség energiáját hozza magával. Lehetővé téve számukra, hogy nyugodtan és világosan feltárják a létezés legösszetettebb kérdéseit. Vonzák őket a spirituális tanulmányok, a meditáció és a belső növekedést elősegítő gyakorlatok. Ez az intenzív jelentéskeresés azonban bizonyos elszigeteltséghez vagy a napi valóságtól való elszakadáshoz vezethet. A hetes számhoz kötődő embereknek meg kell tanulniuk egyensúlyba hozni lelki életüket földi feladataikkal, ügyelve arra, hogy ne vonuljanak ki teljesen az emberi interakcióktól és a külvilágtól. Ha szellemi bölcsességüket integrálják a gyakorlati életbe, olyan életmódot találhatnak, amely egészére megvilágosodott és kiegyensúlyozott. A nyolcas szám a buddhista filozófiában a hatalommal, a bőséggel és az anyagi megnyilvánulásokkal kapcsolatos. Egyensúlyt képvisel a lelki és a fizikai világ között, az anyagi síkon elért eredményeket és sikereket szimbolizálja. A nyolcra végződő években születettek általában ambiciózusak, határozottak és céljaik elérésére összpontosítanak. Természetes képességük van a vezetésre és a gazdagság és jólét megteremtésére. Ezeket az egyéneket gyakran látnokoknak tekintik, akik erősen képesek megvalósítani elképzeléseiket. A nyolcas szám a szervezettséges, a hatékonyság energiáját hozza magával, lehetővé téve számukra, hogy hozzáértően
es precízen iraniítszák az összetett projekteket, melyen ismerik az okozat törvényeit, ezt a bölcsességet használják felvirágzó, sikeres életek epítésére. A hatalomra ez az anyagi sikerre való törekvés azonban néha egyensúly hiányhoz vezethet, aminek következtében ezek az egyének túlzottan a külső eredményekre összpontosítanak, ami lelki-vagi érzelmi zsolétük rovására megi. A nyolcas számhoz kötődő embereknek meg kell tanulniuk egyensúlyba hozni ambícióikat meljebb küldetés tudattal, biztosítva, hogy eredményeik összhangban legyenek legmeljebb értékeikkel. Anyagi sikereiket spirituális utazásukkal integrálva igazi bosszegben és teljesekben élhetnek. A 9. sám a buddhista filozófiában a befejezés, a bölcsesség ez az egyetemes együttérzés szimbóluma, egy ciklus véget a fejlődés új szakasába való átmenetet jelenti. A 9 végződő évszámúak általában idealisták, melivágjakkal, hogy szolgálják az emberiséget és hozzájáruljanak a közjóhoz. Eros küldetéstudat és célvezérli oket, gyakran humanitárius ügyeknek szentelik életüket és mások szolgálatát. Ezeket az egyéneket gyakran bölcsnek tekintik, akik intuitívan megértik mások szükségleteit és szenvedését. A 9. szám az empátia és az önzetlenség energiáját hozza magával, lehetővé téve számukra, hogy segítsenek átalakítani az oket körülvevő világot. Olyan tevékenységek vonzák oket, amelyek elősegítik a társadalmi igazságoságot, az egyenlőséget és az általános gyógyulást. Ha ezt a kapcsolatot a számoddal az önismeret és a növekedés hatékony eszközeként használod, lehetőség nyílik a mély reflexióra. Például, ha a számod a vezetésre vagi a spiritualitásra való hajlamod jelez, felteheted magadnak a kérdést, hogyan hasznosíthatom ezt a tulajdonságot a mindennapi életemben, vagi hogyan tudnám jobban kiegyensúlyozni ezt az energiát az életemben. Ez a tudatosság világosságot és irányítat, ez segít abban, hogy a tetteit igazodjon a valódi célhoz. Ezen túlmenően, ha felismered ezeket a hatásokat, elkezdhetsz tudatosabb és szándékosabb döntéseket hozni, amelyek összhangban vannak belső lényegeddel. A következő lépés az, hogy ezt a tudást beépítsz a mindennapi életedbe, hogy pozitív változást ösztönözzön. Ha a szám azt szugálja, hogy stabilitásra van szükség, akkor itt az ideje, hogy több struktúrát keresen projektjaiben vagi kapcsolataiban. Ha ez a kreatív energiára mutat, miért ne fedezhetnénk fel a kifejezés vagi az innováció új formáit. A legfontosabb itt az, hogy a számod megértését alkalmazt életed különböző szféráinak harmonizálására, személyes, szakmai és spirituális, ezzel nem csak tudatosabban élsz, de fejleszted céljaid elérésének képességet és teljesebb életet élsz. Most, hogy megérted születési éved utolsó számának jelentését, és befolyását, elengedhetetlen, hogy megtanult, hogyan harmonizált ezt az energiát spirituális gyakorlatokkal és mantrákkal, amelyek erősítik tulajdonságaidat, és egyensúlyt hoznak az életedbe. A buddhista filozófia gyakorlatok stéles skáláját kínálja, amelyek segítenek a számod energiájához való igazodásban, mint például a meditáció, a vizualizáció és bizonyos mantrák ismétlése. Ezek a gyakorlatok nem csak megerősítik a számodhoz kapcsolódó pozitív jellemzőket, hanem segítenek elhárítani az utatban felmerülő kihívásokat vagy akadályokat is. Például, ha a számod a stabilitáshoz kapcsolódik, akkor hasznosak lehetnek azok a meditációs gyakorlatok, amelyek megalapozzák az energiádat, ez elősegítik a biztonság és az egyensúly érzését. A kreativitással és kifejezéssel kapcsolatos számok esetében nagyon hasznosak lehetnek, a nyitottságra, ez az ötletek áramlására, ösztönző mantrák. Minden sámnak sajátos rezgése van,
Es ezelas energiával rezonálu mantrak haznala taval melieb, kapsolatot hozol letre a celodal, es növelet a kepesegedet, hogi harmonicus eskiegien suliozot modon fejeski vagiaidat, habe pite dezeket agiakorlatokat anapirutinodba, akor es egi hatekoni moja anak, hogi igazoj, a samot energia jahos, es telies potencialot serint eli. Töltsön minden napnehani percet meditalasal, mantrak felolvasasával, vagi egiseruensak gondolkozon azon. Hogia sam hogian befolia solja teteit esdonteseit, egiseru mantrat, mint peldaul, harmoniaban eleka samom energia javal, na ponta megismetelhetoa focus esatista sagmegorzese erdekeben. Ezel nemtsak aseletedet harmonizalod a buddhista filosofiaval, hanem teretis teremtes a foliamatos spiritualis novekedesnek eson felfedezesnek. Hatetsetes a video es seretne tovabtanulni, hogia buddhista böltseseg, hogiam befolia sol hatja azeletedet, ne feleitsellai kolni est a videot, esirat kods felat satornara. Es segite zeknek azuzene teknek aterieste seben es egiolian közöseg felepite seben, amelionis meretres spiritualis novekedes retorexik. Ne feleitse el commentalnias alabiagban a joletetes böltseseg et vonzok, mantraval, enneka mantranak, a megismetle sevel megerosite dazon sande kodat, hogi harmoniaban eli a körülötted levo energiakal, es pozitív dolgokat vonz az életedbe. Köszönöm, hogi megnézted, ezt találkozunk a következő videóban.